csak a ruhákat, hát az önkérdés után legyen sem látott. Ja? Se fűre, se falkar. Dohánygyár. Aranyos jobb oldalon az a mindenki kivéve nagy fiúkat felirat. Nem tudom, hogy azt olvasod-e. Mm-hmm. De nem. Neked nem.
Amikor Magyarországra érkeztek a görögök vonattal, és azt a megszeppentséget fogjuk majd a színpadon imitálni, és ezzel szeretnénk elindítani a műsorunkat. Szüleitek meséltek erről, hogy milyen volt, amikor ők megérkeztek? Igen, gyermekkorunkban is másokat hallhattunk erről, nagyszüleinktől, szüleinktől. Te emlékszel rá, hogy például a nagyszüleink mondtak erről? Igen, emlékszem, hogy mondták, hogy ők is meg voltak ijedve, meg minden... Ehhez hasonló, hát idegen országban meg kellett tanulniuk a nyelvet, teljesen idegen kultúra, ijedtek voltak. Te mióta táncolsz ebben az együttesben? Én szeptemberben kezdtem táncolni. És mi vonzott téged ide? Hát a hagyományőrzés, a nagyszüleim sokat meséltek, hogy a görög táncok kisunokám milyen, azok a legszebbek. Ehhez hasonló dolgokat mondtak a nagyszüleim, és ezért gondoltam, hogy kipróbálom. És te is úgy érzed, hogy közel áll hozzád a görög táncok? Igen, amikor állunk a színpadon, az egy fantasztikus érzés, amikor szívből átérezzük azt, hogy a nagyszüleink is ezt táncolták kiskorúban. Neked mind a két szülők görög? Nekem csak apukám görög. Hány kecskét vághatok ki erre a mai estére? Nagyon sokat, nem tudom pontosan, rengeteget. Mi volt a legörömtelibb ebben az egész készülődésben? Mi volt az a momentum? A legörömtelibb? Hát sok ilyen örömteli pillanat volt a próbákon, amikor csapatként tényleg összeültünk és beszéltünk róla, hogy 10 évesek lettünk, hogy mi történt ez alatt a 10 év alatt. Ez egy megható pillanat, amikor egy közösség leül és arról beszélgetnek, hogy már 10 éve együtt táncolnak, mit éltek át együtt.
milyen feladatokat tudnak a hátuk mögött. Sajnálod, hogy nem csatlakoztál előbb az egyetemre? Sajnálom, igen. De szeptember óta táncolok, és már így is egy fantasztikus élmény ez a pár hónap is. Köszönöm. Én köszönöm. Ez nagyon jó volt. Köszönöm, ügyes. Semmit nem tudom.
Y darse también a la verdad, camaros de la pediama que tengo nada más. Y toda roña, tú le dos incendiamas y más, que la repete, más a ley, más pienso que está limitada, y la de tu peligrosa, ni dice casa, y a Rappi, y a ti patrida, déjale de cambiar su lado. Esto que usted, que si es, vuelve de la vida, caigo, nada que se hace, pero déjale de poner la verdad que voy a comer. Και αυτό είναι που μας, εμάς μας ανεβάζει, μας λουτένει την καρδιά, αυτά τα παιδιά, τα ημώνια μας και τα παιδιά μας, που δεν ξεχνούν και δεν θα ξεχάσουν ποτέ την αγαπημένη μας καρδιά. Πολύ ωραία. Και τώρα λέω να τραγουδήσουμε ένα τραγούδι που θα μας θυμίζει τα παλιά λιμέρια και την πρώτη μας αγάπη. Oh.
Thank you.